Személyautók és teherautók kerülgetik a kátyúkat Nyírbogát központjában. Egy percre sincs csend, annyit a közlekedő. Ez a csomópont nagyon forgalmas. Naponta több száz teherautó, személyautó halad itt át, éppen ezért elég veszélyes is. Ezért döntöttek úgy, hogy itt körforgalmat alakítanak ki. A kivitelező munkagépei már fel is vonultak a csomópontban. A múlt héten kezdték a közmű kiváltásokat. A tereprendezés után május elején megépítik a körforgalmat is, ami teljesen átalakítja a kereszteződést. A csomóponttól néhány kilométerrel arrébb már felmarták az aszfaltot. Itt csak 30-al közlekedhetnek az autók. Jelenleg is munkagépek dolgoznak a belterületi szakaszon, jelzőőrök segítik a közlekedést, ezért feltorlódott a forgalom. Nyírbátor város közepén, központjában lévő körforgalomig lesz a felújítás ennek az útszakasznak. Csapó László, a Magyar Közút Nonprofit ZRT megyei igazgatója azt mutatja, hogy hol kezdődik el a 471-es főút felújítása. A korszerűsítés érinti Nyírbogát mellett Nyírbátort is. Nyírbátorban a városközpontban lévő körforgalomnak nevezett térig tart ez a felújítás, ami azt jelenti, hogy itt is burkolatvisszamarás, illetve kétrétegű aszfaltszőnyeg építés, burkolat megerősítés történik. Majd Nyírbátorban szintén a 471-es számú főút két csomópontjában, jelenleg nem körforgalmi csomópont van, most körforgalmat építünk, ami az Édesanyák útja és a Császári út közötti csomópontokat érinti. Térképen mutatjuk, hogy hol lesz felújítás. 3 kilométer hosszan erősítik meg a burkolatot Nyírmihálydinál. Néhány kilométerrel arrébb Nyírbogáton, Nyírbogát és Nyírbátor között, valamint Nyírbátor belterületén lesz munka. Párhuzamosan történik az építés, tehát mind a három szakaszon várható ez idő alatt a közlekedők bizonyos szintű akadályoztatása, tehát a ideiglenes forgalomkorlátozás az életbe lép, már most májusban, május hónaptól. Mi azt kérjük a közlekedőktől, hogy legyenek türelemmel, hiszen ebből a eddig igencsak sokat szenvedett útvonalból megpróbálunk egy sokkal jobbat kialakítani. Én bízom abban, hogy utána meg lesz a gyümölcse. A Magyar Közút megyei igazgatója úgy számol, hogy őszre elkészül a felújítás. A beruházás 2 milliárd forintba kerül.